Sziasztok gyerekek! Pár napja a Kábel tévén egyik este megnéztem a Nő kétszer című filmet. Nagyon érdekes, egy nő életének egy részletét mutatja be, méghozzá két változatban, úgyhogy egy darabig ugye elindulnak a történések, és aztán ugye a munkahelyén fölmondanak neki, és onnan indul a két változat, hogy az egyikben eléri a metrót és metróval megy haza, a másik változatban taxival megy haza. És aztán ugye állandóan átfedések vannak, hogy az egyik verzió, a másik verzió, ez egy intellektuális élmény és kihívás követni a filmet, hogy na most ez melyik verziónak is a folytatása, mert hol az egyiket folytatják, hol a másikat. És a végén ugye egy bizonyos sorseseménnyel zárul, hogy ez a sorsesemény a hölgy számára elkerülhetetlen volt. Akár előbb, akár később meg kellett valaminek történni, egy bizonyos találkozásnak. És az a csodálatos a filmben, és azért ajánlom nektek feltétlenül, hogy valahogy nézzétek meg, bár a neten csak az eredeti angol verzió van, de talán majd ismétlik most a Paramount Picture csatornán ment, de lehet, hogy majd megy egy másik csatornán. A Nő kétszer, még egyszer elmondom, ez a film címe, mert föloldja azt a régi ellentmondást, ami az emberekben feszül, hogy sors vagy szabad akarat. És ugye érzi mindenki, hogy hát van azért sors, de ugye mivel az egyik kizárja a másikat, mindenki úgy gondolja, hogy jaj, hát ha sors, akkor nekem nincs szabad akaratom, és akkor én egy ilyen viharos tengeren hányódó dióhéj vagyok, és hát ez egy borzasztó kiszolgáltatottság. Noha a film megmutatja, hogy a sors és a szabad akarat párhuzamosan is működik. A szellemi fejlődésünk szempontjából lényeges, sorsdöntő, már a neve is azt mondja, események a sors kezében vannak, azokat nem kerülhetjük el, és minden más dologban, ami a szellemi fejlődésünk szempontjából nem olyan lényeges, de mi magunk nagyon fontosnak tarthatjuk, abban meg úgyis azt csinálunk, amit akarunk. Tehát nem érdemes ezekben a dolgokban félni, és nem érdemes az embernek kiszolgáltatottnak tartania magát, mert minél inkább ugye az ember a saját szabadságát akarja erőltetni, annál inkább erősíti a sors külső kényszerét, és minél inkább az ember a lelki hozzáállásában önként belesimul a sors kezébe, akaratába, paradox módon annál nagyobb lesz az ő szabadsága. Tehát azt kívánom mindenkinek, hogy nézze meg ezt a filmet, és ismerje fel, és fedezze fel saját hatalmas, végtelen szabadságát azzal, hogy a sors kezébe, vagy a Jóisten akaratába belesimul. Sziasztok gyerekek, hello!